Milánnak szerintem ez lesz eddig a legdurvább tábortűz ceremónia. Sziasztok fiúk! Isten hozott benneteket megint a tábortűz ceremónián. Milyen érzésekkel jöttetek, Dávid? Hát nagyon rossz érzésekkel jöttem, úgyhogy nagyon várom, hogy mit fogok látni. Izgatott vagyok egyrészt. Aha. Már nem mondom azt, hogy bízok a legjobban, de azért egy kis kitartás még van benne. Arnold, milyenek az első napok? Nagyon jól telnek. Örülök, hogy egyébként a közösség nagyon hamar befogadott engem. Azt mondhatni, majdnem mindenkivel megtalálom a közös hangot, meg a közös nevezőt. Sokat gondolok a szintire. Mennyire mély ez a kapcsolat? Sose találtam meg azt a bizonyos pontot senkibe, amit a szintiben megtaláltam. Próbálok úgy hozzáállni az egészhez, hogy ezt a kapcsolatunk túl fogja élni. Bármit megtennék érte. Milán, mi újság van a villában? Hogy vagy? Tökéletesen. Én felkészültem mindenre, legrosszabb lehetőségekre is, úgyhogy én nem tudok mondani mást. Na jó, meglátjuk. Mindig nehéz szívvel ülök itt, főleg úgy, hogy tudom, hogy mennyit villogott nektek a kísértéskönyvben. Úgyhogy higgyétek el, hogy én sem várom most ezeket a videókat, veletek együtt fogom megnézni, aztán jól alaposan kibeszéljük, oké? Okay? Máté, akkor veled kezdünk, jöjjön Timi videója. Nagyon kedvelek téged, szerintem tök jó csaj vagy, gyönyörű vagy. Imádom a szemed, imádom a mosolyod, imádom a természetes arcod. Tényleg tök jó, imádom, amilyen vagy napközben, de te egész nap kerülsz engem. És most mondhatod, hogy nem így van, de azért van szemem nekem is. Kerül-e? Kerülsz. Jó hallod. Nem tudom, lehet, hogy tudsz félek tőled amúgy. De miért? Nem tudom. És soha nem fogom magamat rád erőltetni, de... Miért? Jó, csak viccelek. Én nagyon jól csúfom. Te? Én. Nem biztos. Közben itt a tábortűz ceremónia helyszínén elerett az eső, tévék fölött nincsen semmi. Azért most jól jön, hogy van ez a kis tábortűz. Oké, akkor tőlem mehetünk tovább. Szerintem pont túl csókolsz, hogy én szeretem. Csak milyen? Várj, egy kis kíváncsi lett valami híres valami. Hát Timivel a kapcsolatunk, vagy az, ahogy haladunk, az azt szerintem, hogy tök jó irányba megy. Más. Tényleg nehezen nyílik meg, nehezen adja a valóság, vagy nem is a valóságos, mert ez is csak egy ilyen mélyebb így nehezen adja oda, de én azt érzem, hogy tök jól haladunk. Nem impulzus kell, hogy nagyon közel tudsz kerülni emberekhez. És te még nem tudod, hogy csak egy napja se vagy itt, de itt ez nagyon éles ez a helyzet. És itt kezdem el azt érteni, hogy milyen az, amikor tényleg az ember megismeri önmagát. Érted? Gondolkodod. És ahhoz hagyd mozgálni magadat kicsit tényleg belevinni. És én ezt kívánom a páromnak is, hogy lássam, hogy ilyen kurva necces helyzet van, de mégis azt mondja, hogy igen, nekem van egy barátnőm, nem. De ha lássam, hogy tud bizonyítani, mert az, ha ül a sarokba, az a mit bizonyít? Az időjárást nem irányíthatjuk, mondhatom azt is, hogy a felhők is elkezdték síratni ezt a nehéz helyzetet, amit biztos, hogy nem volt könnyű látni, látom az arcodon. Hát lehet, hogy Timinek igaza van, meg kéne mutassam talán azt, hogy tudok erős lenni vészhelyzetben is. Illetve megmondom őszintén, azért kicsit fáj az, ahogy Csabi közeledik felé. És hát, amiért igaza van, hogyha én be tudom bizonyítani neki azt, hogy tudok erős lenni akkor, amikor kell. Nem akkor, amikor nem kell, mert akkor mindenki erős tud lenni. Akkor úgy gondolom, hogy egy hatalmas bizonyítást tudok feléle tenni, ami lehet, hogy sokkal fontosabb lesz, mint amit Csabi mond neki. Nagyon vékony jég, amire most oda akarsz merészkedni, nem? Kiderül, hogy ott vagyok. Te jobban fölismered, gondolom, hogy sokkal jobban fölismered Timinek a testbeszédjét, azt a pillantást. Látod már azt, hogy ő már bizony fénylábbal ott van ezen a vékony jégen?
Én amúgy lehetősen én nagyon bízok benne. Tehát én úgy gondolom, hogy helyén van az esze, de ő lehet, hogy rájött már olyan dolgokra, amire nekem ez a videó kellett. És lehet, hogy rajta van ezen a vékony jégen, de én meg tudom neki adni azt a bizalmat, amit végül is ő meg megkért rá engem ezáltal, hogy csináljam meg, mutassam meg. Neked üzent? Igen, nekem üzent, úgyhogy én kíváncsian várom, hogy ő is ki tudja állni ezt a próbát, és én is kifogom. Oké. Megyünk tovább. Dávid, jöjjön akkor most Anita videója. Nagyon más. Életbe kell rántani. Most már csalom lennék. Az komoly. Egy dolgot elmondok erről a beszélgetésről. Te nem tartottál tiszteletben valamit, és te se. Ennek vállal te is, meg te is a következménye. Te vagy a csávója? De mi az? De te sem! Mi vagy csávó? De te sem! Akkor meg menj, tudod, de te már nem megélni. A nő mégis itt elsétált velem előtte. Akkor mit nem fogsz föl? Egy gyenge vagy. Egy gyenge vagy. Hol voltál? Gyenge. Hol voltál? Hallod? Hol voltál? Ott, ahol te soha nem Hol vagy. voltál? Leharagudtam, a feküdt órába ittam. Soha nem védtek be engem, és nekem meg azt tetszik, hogy így rögtön ugrasz, és akkor mondod, hogy bevéd, tudod. Mennyire imádom a természetet. Na, Dávid, sok mindent láttunk. Elég vicces amúgy a helyzet szerintem, mert lassan lát, még összevesznek rajta tényleg. Velem is ott van, csinál, játszik velem mindig. Szereti, hogyha ideges vagyok, szereti, hogyha féltékeny vagyok, és most ugyanezt csinál itt a srácokkal amúgy, hogy adott csinálnak például egy jelzést elején, és most simán hátraköpő. Kíváncsi leszek a folytatásra, de ez tuti tovább fog menni még, amit most látok. Neked mi fáj ebből, amit látsz? Hát nekem, hogy mi fáj? Őszintén. Ez a nyitottság, amit így ad a srácok fele, már nem néztem ki volna ilyen mértékben, de azért számítottam rá egy ilyen egyéniségére, amit most hoz. Hogy ő ugyanilyen lehet otthon is egy buliba, hogy kimegy, jól érzi magát, nagyon közel, de azért azt a határt meghúzza, hogy mikor tettig fajulna a dolog, meg a... Ha nem tudná, hogy abban a villában kamerák veszik körül, szerinted itt tartanánk-e? Nem. Ő szerintem pontosan tudja, hogy én látom, és csak azért tűrközteti magát amúgy. Most mondanám azt, hogy fő a bizalom, de nem fő a bizalom, mert ez már nem az a játék. Tudom, hogy ő abban van, hogy akármi lesz, ő ha csinál valamit, én biztos megbocsájtok neki. És még a végül, még én nekem fog kellene egy bocsánatot kérnem ezért. Addig lesz csűrve csavarva a helyzet, hogy ennek te leszel a felelőse. Hidd el, ő mindig arra akar rátapintani, hogy mindig én vagyok a hibás mindenben. Megyünk tovább. Milán, készen állsz? Igen, jönnie kell. Oké. Akkor jöjjön Lili videója. Hogy tudsz jelenni, hát nem dicsérni Azért, mert szeretem. De hogy tudsz valaki szeretni, aki nem dicsér meg és nem büszke rá? Azért, mert én elfogadtam, hogy ő nem ez, aki tudod, aki meglep mondjuk egy szál rózsával, vagy... De te ezt érdemel, hogy valaki nem száll rózsával. Hát igen, embert érdemelsz, akkor olyan valaki ezt nem adja meg neked, amikor lehet, hogy lenne 100 darab ember, aki ott áll a sorban. Van, nem szereti, aki ez De akkor nem ezt nem szeret. annyira Téged idegen. Nem, akkor nem ezt nem szeret. Téged nem szeret eléggé hozzá. Ebből le is kérem. Miért szólnál? Már? Nem mondom. Micsoda? Mert nem lehetne. Most nem. Jó, hogy készítenem. Nem olyan. Nézd rá. Még kicsit. Nem? De miért mondod? Akarom nekik, hogy piros legyen. De nem csak te kapjál? Nem. Azt gondoltam, hogy valami sok is több, de... Igen.
Szerintem. Annyira lelkiismeretforrásom van most már így, ahogy telik az idő, hogy el nem tudom, hogy van. Elvárjó. Ez az, hogy nem is éreztem benne azt a, tehát azt a szikrát. És olyan furcsa volt, hogy így csak ilyen, mint hogyha Anitával csókoloztam. Csókolózottam, mi nem csókoloztál? Te most akkor egyenlően tök emberészet, és nem akar jó az életem. Mert ő ezt nem tudom, hogy meg fogja el tudni bocsájtani. És nekem ebben tényleg semmi nem volt. Tényleg semmi. Nyilván a legvégét hallottam. Hibázott. Hibázni emberi dolog. Nyilván fiatal. Hazamegyünk, le fogunk úgy is beszélgetni erről az egészről, kibe, mit váltott ki az egész, de meg tudjuk tovább folytatni. Ez a történeti szál még kanyarodhat bármely. Lehet, hogy holnaptól azt fogod látni, hogy csak téged sírat, és veri a fejét a falba, és azt mondja, hogy úristen, mit csináltam, de jó ég, a szerelmem. Ez egy kihívás. Komoly kérdések, komoly válasz. És az fáj, meg az élet is fáj. És ez a kislány még majd fog menni céges csapatépítőre, meg horgászversenyre, ott alvósra, meg nem tudom mire, és ugyanígy meg kell majd bízod akkor, amikor nem lát a kamera, vagy amikor lát. És az, amivel most ez a helyzet fölvértesz benneteket, lehet, hogy attól lesztek majd ti ketten egy életen át golyóálló. Igen, tehát láttam a végén, hogy megbánta. Meg. Attól feltétlenül, hogy ilyet csinált, szeretem. Nyilván nagyon fáj, bocsánat, nem csúnya szót mondtam, nagyon fáj. Na, megyünk tovább. Arnold, nekünk nem volt lehetőségünk sokat beszélgetni, de az, amit elmondtál a párkapcsolatotokról, az engem nagyon megérintett, hogy igazából, ha jól értettem, Cynthiával képzeled el az életedet. Ez így van. 100%-osan így érzek. És nincsen benned ez ügyben kétség, te teljesen biztos vagy a saját érzéseidben és az övében is? Az enyémben 100%-osan, és én megfogadtam a Cynthinek, hogy kitartok mellette, és van egy olyan érzésem, hogy ő is ugyanígy érez. Ha innen hazamentek, akkor szerinted belátható időn belül jöhetne mondjuk egy lánykérés? Szerintem amint hazamentünk rögtön. Rögtön? Rögtön. Oké. Nézzük meg Cynthia pillanatait. Igazából mindenkire nyitott leszek, én imádok ismerkedni, szeretek új társaságba bekerülni, nyitott vagyok egyébként barátságokat kötni, viszont ennél többet én nem tudok és nem is akarok nyújtani senkinek. Megmondom őszintén, ő nem sokat szexelünk. Azt kell. Mert nincs meg úgy a kémia köztünk. De hogy amúgy szeretjük egymást magam, hogy tök jó minden, de hogy a szex... Szeretted akkor egymásnak. Fú, akkor valami nem. Ennyire? Pedig én imádom a szexet. Hát, ez pont elég. De ez ennyi. Osztozó. Hát ez bár. Aha. Jó, megbeszéltük. Hogy volt? Egészen. Élveztem most. Nem csaptok semmit, ugye? Mi? Nem csaptok. Á, dehogy nem. Nem. Szexeltünk. De most komolyan pedig. Szexeltünk. Tényleg szexeltetek? Mi? Tényleg szexeltetek? Igen. Milyen lófasz ez? Hoppá! Azt a mindenit. Hoppá! Az komoly. Csak úgy látom. Sziasztok! Sziasztok! Varga Noah, szia! Én amúgy tökre megörültem, hogy itt van, mert nem tudom, így mindig is tetszett, még így bejött. Nyilván kell idő, tanulj. Hát ja, nem lesz olyan, mint most Balázsban. 2 nap utána fogadtam. Ja, én nem fogok veled beszélni. Helyes. Én nem érzem azt, hogy ilyen szexuálisan közelednek felé. Szép vagy. Most tudod így nézni.
csinálni. Tehát, hogyha valaki így odaadja magát, akkor nem mondod azt, hogy ne. Noel nem csak úgy tekintek, mint egy kaland, hanem tényleg komolyan érdekel, és jó lenne megismerni jobban egymást. De azt a kurva gyűrűt akkor... Hát ha a barátja helyében lennék, akkor valószínűleg ugyanazt csinálnám, amit tavaly csináltam, csak lehet, hogy még megpróbálnám egy kicsit komolyabb szinteken, hogy még jobban érezzem magam, mert ilyenkor szerintem teljesen mindegy. Megfogadom a tanácsot. Jó. Ezt hogy lehet? Nagyon őszintén kérdezem tőled, azok után, amit hallok tőle. Ez hogy lehet? Kezdjük akkor a szex témával. Azt tudom jó, hogy vannak olyan dolgai, ami miatt ez nem sikerült, de nem gondoltam volna, hogy így rögtön 2 személlyel 3 nap alatt. Az, amit nekem elmondtál percekkel ezelőtt, hogy te jövőt tervezel, hogy gyereket szeretnél, hogy eljegyzés, ahogy hazamentek, ez mind igaz? Én így jöttem be, megfogadtam valamit, messze semmi fog meg jól. De ez hogy történhet? Szintit kell megkérdezni. Játszottunk ilyen játékot is egyébként, de hát akkor már nem alszok egyedül. Az már biztos. Ilyen könnyen veszed? Annyit tudok rá mondani, hogy gatja. De csodálatos dolgokat mondtál róla még percekkel ezelőtt. Nagyon nehéz elhinnem, hogy most ezt le tudjuk rendezni annyival, hogy gatya, úgyhogy már nem egyedül alszom. Nem, tényleg, nem tudom, mit mondhatnék rá. Ez most egy picit sok volt engem. Már amit én nem tudok rá mit mondani. Hát uraim! Ez nekem műsorvezetőként is egy kőkeményen megterhelő tábortűz ceremónia volt. Nem állok fölöttetek, nem vagyok sem okosabb, sem bölcsebb nálatok. Talán néhány lépés távolságról a dolgok néha tisztábban látszanak. Ezt viszont biztosan mondhatom. Erről a kis piedesztáról próbálok néha nektek segítő tanácsokat adni, nem azért, mert eljátszom a mindentudót. De hát ez most egy érdekes tábortűz ceremónia volt. De mindannyiatoknak van bőven mind gondolkoznia. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Még majd beszélgetünk. Sziasztok! Sziasztok! Hello. Nehéz ilyenkor szóhoz jutni. Mérges vagyok, nem ezt vártam egyébként a Szintitől. Nem tudom, hogy tovább. Az, ami ma történt és amit ma láttam, az kiábrándító. Nagyon durva. Ezt hogy írod ki, hogy ezt nem tudom. Hát már ezt Bocsi, most nem akarod eredni, ne értsd, csak... Én sírtam, de tényleg ne rosszul vett föl, csak nekem... Hát én már nem elállítom. Nekem az nem tetszett, hogy oda át, érted? Kijelenti, van barátom, maximum barátság meg kell, érted? 2 pár azt látom, hogy jó van, én már beszéltem a Balázsra, miért is ne, ott már tudtam mi lesz. Jó, mondjuk jó az éjszitum egyébként, hogy a Balázs tudta magát végigni teljes mértékben. De nem csak ez. De Lilinek olyan nagy koppanás lesz. Aki megcsinálta a fasságát. Így. Balázs elment máshol, Igen. és közben aggódik 2 mert nem csináltad meg azt, amit Így.